A német részvénypiac továbbra is optimista, újabb DAX komponens részvényt érdemes kiemelni. A Fresenius, Németország legnagyobb magánkórház üzemeltető vállalata 18 milliárd eurós piaci kapitalizációval és 170 000 alkalmazottal. A kedvező híreknek köszönhetően tegnapi kereskedésben új történelmi csúcsra szökött fel az árfolyam, egy lefelé szélesedő technikai alakzatból tört ki. A heti felbontású grafikonon látható egy neonzöld emelkedő trendcsatorna, mely 2009 tavasza óta tart. A csatorna felső trendvonala jelenleg 108,50 eurónál húzódik, mely középtávon a következő meghatározó ellenállási szint és legkésőbb tavaszra elérhető lehet. A 100 eurós korábbi maximum érték már támaszként funkcionál, amennyiben a következő hetekben visszatesztelésre kerül a támasz, ott ismét kedvező vételi lehetőség adódhat, igen kedvező hozamkockázatú long pozíció felvételére nyílhat alkalom.